Sziasztok, Lecők, és itt a FIFA 20 Molfehérvár karriermód 9. része. Azon gondolkoztam, hogy egy kicsit fel kéne gyorsítani a sorozatot egy pöppet, mivel nagyon-nagyon-nagyon progress mögött vagyunk. És azon gondolkoztam, hogy pár mérkőzést lejátszunk egy epizódban, és pár mérkőzést leszimulálunk. Nem tudom, ezt a Wolfsberg-elni meccset azon gondolkoztam, hogy ezt le kéne szimulálni, aztán áprilisban kétszer játszunk a Sturm Graz és az Austria Wien ellen, ami eléggé érdekes, és játszunk a Fradi ellen. A Fradi elleni meccset mindenképpen lejátszuk. Nem tudom, hogy legyen. Szerintem az lesz, hogy a Wolfsberg elleni leszimuláljuk, és lejátszuk ezt a Sturm Graz ellenit, ezt az Austria Wien ellenit, és ezt a Fradi ellenit, és ezt a két Austria Wien és Sturm Graz elleni meccset pedig az ebben az epizódban leszimuláljuk, és akkor a következő epizódban játszunk megint a Fradi ellen. Hát a következő epizódban akkor végigjátszunk mind a 4 mérkőzést, ami hátra van. Ugye 3 bajnoki és 1 kupa, szóval akkor ma játszunk 3 meccset és leszimulálunk 3 meccset, és akkor without further ado a Wolfsberg elleni mérkőzés szimulálásra kerül. A Wolfsberg mind a 3 legutóbbi mérkőzésen kikapott, és most is Vinicius megint a szimulációban gólt szerez, és Kovács István biztosítsa be nekünk a 2-0-ás győzelmet a Wolfsberg ellen. Training injury, that's not good. Oh, hát fuck, Holman Dávid kidőlt 5 hónapra. Jól kezdődik az epizód, ladies and gentlemen, nagyon jól kezdődik az epizód. És akkor jön az epizód első lejátszott mérkőzése a Sturm Graz ellen, így fogunk felni Kovácsik, Fiola, Juhász, Vinicius, Hangya, Huszti, Pátkai, Sallói, Kovács, Nagy, Nikolic, Molfehérvár, Sturm Graz. Ó, milyen voice crack volt még ott. Pátkai elindul, Nikolic, kapja. Sallói, Sieben, Siebenhendel üti, de éppen hogy Pátkai elé, akinek a góljával, negyed órával a mérkőzés kezdete után megvan a vezetés. Molfehérvár 1, Sturm Graz 0. Nikolicot nagyon egyedül hagyjuk ott az ellenfél tér felén. Hozzák rá a labda, és mindenki úgy van vele, hogy you do this. Oh, Friesen Bickler, shit! 51. perc, Friesen Bickler góljával egyenlít a Sturm Graz. See what I mean? Kovácson és Nikolicon kívül senki nem érkezik. Kovács. Beközépe, Nikolic elküldi a védőt és betalál! Ez nagyon szép volt Nikolic Nemanjától! 65. perc, Nikolic Nemanja góljával megint megvan az előny. Molfehérvár 2, Sturm Graz 1. Nikolic várja az érkezőket, Nagy Dominikot kapja. És Nagy Dominik elindul a mérkőzésen először! És be is talál, 74. perc. Nagy Dominik visszatér a kezdő 11-ben, mivel Holman megsérült. És ez góllal köszöni meg. Molfehérvár 3, Sturm Graz 1. A beívett labda, azt Kovácsik könnyen lehúzza. Fél perc van hátra, addig meg is lehet tartani ezt a labdát. És előrevágni. És a mérkőzésnek vége van. 3-1-re vegyük a Sturm Grazt. Nikolic, Nagy és Pátkai góljaival a vége. Molfehérvár 3, Sturm Graz 1. És akkor jön az epizód második, utolsó előtti eljátszott mérkőzése az Austria Wien ellen. Változatlan kezdő 11, Kovácsik, Fiala, Juhász, Vinicius, Hangya, Huszti, Pátkai, Sallói, Kovács, Nagy, Nikolic, Austria Wien, Molfehérvár. Kovácstól kapja, Nikolic, Nemanja, Nikolic! Ah, Pent. Kapja Nikolic, ott marad előtte! Még mindig ott van! Nikolic, Nemanja! És ezt is Pent követi! Kovács, Huszti, beközépre Nikolic, gyönyörű, 25. perc, megvan a vezetés, Austria Wien 0, Molfehérvár 1, Nikolic nem annyi szerintem 11. 12. gólja ez a sorozatban, outstanding lad. Jó, hogy nem Nikolicnak akartam, de így is működik. Oh, oly, Huszti, 66. perc, 2 gólos előny, hát nem pont így akartam ezt az akciót, hogy végbe menjen. De így sikerült, Huszti Szabolcs góljával a 66. percben, Austria Wien 0, Molfehérvár 2. Nikolistól kapja Bese, és Bese nincsen lesen, Bese. Bese Barnabás első gólja a sorozatban, 72. perc, Austria Wien 0, Molfehérvár 3. Nikolic helyett Nagy kapja, és Nagytól kapja vissza!
Puszti Szabos duplázik, 78. perc. Hát a legutóbbi 12 percben nagyon szétesett az Ausztria Wien, 3-at kapnak 12 perc alatt. Puszti duplázik, 78. perc. Ausztria Wien 0, Molfehérvár 4. Két Ausztria Wien játékos egymásban esik el. És itt a mérkőzés vége. Hát a 66. percig még úgy szolidnak nézett ki az Ausztria Wien. Aztán a 66. és a 78. perc között kaptak 3-at, és teljesen összeestek. A vége Puszti duplájával, Nikolic egy góljával és Bese Barnabás első góljával a sorozatban. Ausztria Wien 0, Molfehérvár 4. És hát jön az a fixture, amit egy ideje már nem láttunk. Derbi a Ferencváros ellen. Változatlanul állunk fel megint, mivel ez úgy néz ki, hogy a bevált formula ez a kezdő 11 jelenleg. Kovácsik Fiola, Juhász Vinicius, Hangya, Huszti Pátka és Hallói Kovács Nagy Nikolic, Molfehérvár, Ferencváros. Betennék középre, de Hangya ott van. Utálom az ilyen szituációkat. Jó. Kapitulálunk 6. percben Tokmak góljával megvan a vezetés a Fradinak. Viszont Kovács elindul egy szólóra, és Dibuszba belelövi Nikolic, és Nagy Dominiknak van egy kis területe. Nagy Dominik. Jön ki Dibusz, és a második már bent van. 13. perc. Nagy Dominik góljával egyenlítünk. Molfehérvár 1, Ferencváros 1. Kapja Nagy. Nagy Dominik beközépre, Kovács! És megint egy olyan gólt szerzünk, amit az előbb. 23. perc. Ez is egy rebound gól. Dibusz kivéri az elsőt, aztán a második már a kapuban. 23. perc. Kovács István góljával megforítjuk a mérkőzést. Molfehérvár 2, Ferencváros 1. Kovács egy fake shot. Ho! Kovács! Oh! Delicious! Kovács István 48. perc. Molfehérvár 3, Ferencváros 1. Magnifico led, magnifico. És nagyon úgy néz ki, hogy megtaláltuk azt a formulát, azt a kezdő 11-et, azokat a játékosokat, akik összhangban vannak egymással. És ebben az epizódban ez látszik is. Csak az a baj, hogyha ezt a kezdő 11-et játsszuk mindig, akkor aki nem kap lehetőséget, az meg egy kicsit angry lesz. Ó, Boli! A Boli teljesen üresen fejelhetett. Magyar jön Kovács helyére, 57. perc, 3-2. Varga. Tokmak kapja vissza Varga. Vécsei. Ohohoho! Kovácsik egy meccsnyerő szév a 92. percben. Hát, nyerjük ezt a meccset is, itt viszont egy kicsit azért nem úgy teljesítettük, mint ebben az epizódban eddig. A vége, Molfehérvár 3, Ferencváros 2, hát a Kovácsiknak ez a last minute save, ez round of applause. Újabb 3 pont, yes boys! És akkor most jön az, ahol leszimuláljuk az epizód utolsó két mérkőzés az Ausztria Wien és a Sturm Graz ellen. Hogyha netán mind a kettőt megnyernik, az 6 pont lenne, akkor 41 pont a maximum, mivel végezhetjük ezt az epizódot. Szóval, Ausztria Wien elleni leszimulált mérkőzés. 1-1, Monshein és Juhász szerzik a gólokat, szóval ez a lehetséges 6 pontból a szimulált mérkőzés, ebből az eddig 1. És akkor az epizód utolsó mérkőzése a Sturm Graz ellen leszimulálva, ugyanaz a kezdő 11. És 2-1-re verjük a Sturm Grazt, Schrammel szerezte a Sturm Graz egy gólját, Pátka és Huszti szerez nálunk 2-t, ami azt jelenti, hogy az epizód így végződik. A Lass Klintz még nem játszott, szóval elszimulálunk a következő meccsnapig. A Lass Klintz nyer, szóval köztünk és köztük 4 pont a különbség. Elviszem közben a mikrofont. Szóval így végződött a Championship Round ebben az epizódban. A Lass Klintz az első 43 ponttal, mi vagyunk a második 39, Sturm Graz a harmadik 36, a Fradi a negyedik 32, a Wolfsberg az ötödik 23, és az Ausztria Wien a hatodik 22 ponttal. Hát a relegation round az nagyjából nem számít, mert hát relegation az, és hát kiesés nincs, ha jól tudom. Na mindegy! Ennyi volt a Molfehérvár karriermód 9.
része a következő epizódban játszunk a Fradi ellen, a Wolfsberger ellen, a Lush Linz ellen, és lejátszunk az Ausztria Wien elleni ÖFB kupa döntőt. Szóval ennyi volt, a 9. részét tetszett, akkor dobjátok egy lájkot, iratkozzatok fel, én Bence voltam, találkozunk legközelebb! Sziasztok! This world so lost, so many pricks on the road, I feel like I'm doubting God, you can join the army at 16.